Sziasztok, üdvözlünk titeket az Unplugged Networknek a csatornáján. Kicsit ma egy rendhagyóbb műsorra készültünk, ugye mindig Ábellel voltunk itt kettesben, viszont úgy éreztük, hogy jó lenne, ha már csatlakoznál hozzánk, illetve majd te is beszélnél így magadról. Első kérdésem, hogy vagytok, srácok? Hát én kifejezetten jól. Egy jó meleg nyári napon vagyunk, és igazából hosszú időn ülünk egy a kamera elé együtt. Már talán az első adást azt szerintem egy évvel vettük fel körülbelül. Tehát, hogy később kerültek ki, de sok adást ugye később vettünk fel, és vissza kell szokni ehhez. Viszont azt érzem, hogy a közösségépítés az továbbra is a célunk, és az a legfontosabb, hogy tényleg tudjunk először is adni. És ezen gondolkoztam az adás előtt végig, hogy megkérdeztek például többen így ismerősök, hogy ezt így pontosan miért is csináljuk, és így felmerült, hogy igazából tényleg a közösségépítés lenne ebben a cél. Az, hogy tudjunk adni. És szerintem a mai világban is nagyon el van csúszva, hogy mindenki mindig először szeretne hozzájutni bizonyos dolgokhoz, meg elvenni, és sokan elfelejtik azt, hogy akár a befektetett munkánál, hogy először muszáj beletenni valamit ahhoz, hogy aztán valami fajta babérokat le tudja aratni. Térjünk is arra, hogy Márk most itt van velünk. Ezt akartam elmondani, igen. És igazából akkor is mondanám, hogy Márk nagyon fiatal, még csak 16 éves, és egész elképesztő eredményeket ért el már ugye így a Social Media Marketing Agency-ével itthon, és azért van itt, mert az első beszélgetés, ami Márkkal nekem nagyon megmaradt, ahol így az jött át, hogy mennyire érett a korához képest. Igen. És emlékszem, először én találkoztam veled, Kempinszken, és utána hívtam az Ábelt, hogy sőt, várj, az első találkozásnál talán már találkoztatok is, vagy nem is tudom. Felhívtál, és utána találkoztunk egy. Igen, az első találkozásnál rögtön. Igen, hogy mondom, oda kell vinni, igen, mert durva. Igen. Ja, úgyhogy... Szóval Márk, így beszélj magadról, mutatkozz, be kellek itt. Kicsit még azért zavarban vagyok, megmondom őszintén, hogy még nem nagyon voltam podcastben, mint olyan, de 16 éves vagyok, igazából így vállalkozónak mondom magam. Még nem tudom, mennyire szeretem ezt a szót, hogy vállalkozó. Mi az, ami így... Nem tudom, szerintem egy negatív konnotációja van ennek a szónak így, főleg Magyarországon, hogy vállalkozó, akkor az igazából nem nagyon csinálja. Igen, mert szerintem sokan már meg sok az ilyen kiváltották a katás egyéni vállalkozást, igen. És akkor egy de már régen is ugye, ami volt a katás egyéni vállalkozók, ugye, és tudjuk, hogy kikre értették ezt a jelzőt. Úgyhogy amúgy pont a közösségnek akartam megszakítani, amúgy egy olyan kérdésem menne hozzád, hogy jó, hogyha az ember tartozik egy közösséghez, meg ahol téged el tudja mondani, hogy mit is szeretne, és ugye te valamilyen szinten ezzel foglalkozol, hogy más cégeknek segítesz tulajdonképpen, hogy magában... Igen, emberekkel dolgozom, így van. Igen, és hogy például mennyire látod át mondjuk akár ugye rendszereket, vagy az emberi kapcsolatokat, hisz amúgy nem tudom hány partnered van most beszéltük 20 körülbelül. 15-16 partnerem. De hogy azért ott mindegyiknek más a közönsége, más a köre, és amúgy neked egy jóval nagyobb rálátásod van, erre gondolom, de hogy... Sőt, arról is beszéltünk egyébként, hogy van egy termék, amit közösen elkezdtünk egyébként csinálni, igen. És az pont azon keresztül jött egy külföldi ügyfélnél, hogy ez mennyire jó, és van mi ilyesmit lehetne itthon is csinálni. Tehát, hogy ezért ez az, hogy a Márki mögé lát, az szerintem egy jó dolog, igen, mindenki. Igen. Óriási rálátás van egyébként tényleg. És nem csak a vállalkozásokba látok bele ezáltal, hanem tényleg az emberi kapcsolatokban, amik mögötte vannak. Tehát azokban a dolgokban, hogy mondjuk, amikor egy szerelmes pár csinál egy vállalkozást, vagy két barát csinál egy vállalkozást, hogy mi a dinamikája annak a kapcsolatnak mögötte, hogy gondolkodnak, hogyan dolgoznak együtt egymással. Kicsit meg tudod jósolni, hogy milyen lesz a partnerség abból, hogy ki csinálja a vállalkozást. Hogy jó ügyfél lesz, hogy rossz ügyfél lesz. Az, hogy ha egy szerelmes pár csinálja, melyik dominál. És ezt így mind látod, és abból így meg tudod jósolni, hogy jó ügyfél lesz, nem ügyfél lesz, és most már gyakorlatilag csak úgy fogadok el egy partnert, hogy megnézem a mögötte lévő embert. És mondjuk azt érzed, hogy mondjuk rossz ügyfél lesz, meg tudod azt oldani, hogy jó ügyfél legyen? Hogy leszerződsz vele, és amúgy azt mondod, hogy egy jó ügyfél lesz. Hiszen úgy van több partnered is át tudsz vinni olyan
normákat, olyan viselkedési formákat akár, hogyha annyira tudod befolyásolni az ő marketingüket, mondjuk, hogy akár abból, hogy mondjuk a mögöttes céljuk, vagy amiért ezt csinálják, az nem jó, az jóra forduljon, vagy nincs ekkora ráhatásod, hanem inkább rajtuk múlik. Szerintem teljes mértékben rajtuk múlik. Tehát az ember mögötte az egy nagyon fontos tényező, és sajnos a legtöbb ember ugye erre úgy néz ki, mint üzlet, és nem úgy, mint egy személyes kapcsolat. Tehát, hogy az, hogy én marketingelem őket, az nekik egy üzleti kapcsolat. Tehát nem nagyon tudok ráhatni magára az emberre. Úgyhogy, hogyha valaki rossz ügyfél, sose fogadom el csak azért, mert tudom, hogy nem lesz belőle jó ügyfél soha, hogyha a rossz ügyfél neki ígérkezik az elejétől. De nagyon átlátom egyébként ezeket, és nagyon furcsa érzés is egyébként, egy ilyen fiatalon belelátok ennyire embereknek az életébe, és embereknek a kapcsolataiba. Úgyhogy tényleg... Hát meg főképp a pénzügyek, amit mindenki nagyon rejteget szerintem. Az meg a másik, igen. Tehát hogy teljes rálátásom, hogy pontosan mennyit keres valaki, mennyire van jó helyzet, mennyire van szar helyzet minden egyes hónapban. Durva. Durva egyébként. Meg az is durva, bocsánat, hogy amúgy mennyire érdekes maga hogy az élet is, hogy ki milyen dinamikában hogyan fejlődik, és azért a legtöbb korodbeli srác, meg lányok azért teljesen máshol vannak, és hogy mondjuk magának így ennek az emberi létednek, hogy ez mennyire ilyen nagy impulzus, hogy tényleg így ebből belecsöppent, vagy hogyan tudod ezt menedzselni amúgy. Amúgy ez engem tényleg személyesen mindig érdekelt. Azért ez durva, mert visszagondolok az én időmben, amikor tényleg nem is kell visszamenni. De igen, szóval én is most ezek 25 ában, már 25 éves, de hogy akár csak 3-4 évvel ezelőtt, hát teljesen nem ez a mentalitás, meg ez a cél volt előttem, ami most van, és nem az, hogy 16 évesen. Egyébként annyit hagyták ehhez hozzá, hogy szerintem az elmúlt 3-4-5 évben a social médián keresztül megnyílt egy út arra, hogy az emberek lássanak lehetőséget. Így tehát van. Egészen addig szerintem az, hogy, és nem is a social media, maga az internet, egy olyan eszköz arra, hogy az emberek lássák azt, hogy lehet pénzt keresni, és persze itt csúszik el egyébként a kép, hogy nagyon sokan ugye azon tévednek el, vagy abban tévednek el, hogy azt gondolják, hogy úristen, a jakton fogok ülni, a gyönyörű házam lesz, a gyönyörű kocsim lesz, hogy költetem a pénzemet ide-oda, de közben tehát ez egy jó dolog, mert ezzel el tudják képzelni azt, hogy sikerülhet valamit elérni, amire korábban nem is. Egyrészt azt sem tudták egyébként, hogy volt. Tehát ugye attól keletkezik a vágy erre, hogy van rálátásuk, mert eddig egy nagy zárt kapus falat láttál. Most meg ugye már azt látod, hogy. De és ugye itt jön be az, hogy nagyon sokan már mutatják ezt, és kifelé bizonyítanak, mert rengeteg emberben van ez a bizonyítási vágy, a szorongás belül, hogy megfeleljen, hogy megmutassa azt, hogy neki ennyi pénze van, hogy neki ilyen háza van, és közben van egy hatalmas igény erre, és egyszerűen azt látom, hogy ez abban segít szerintem nagyon sokat, hogy nagyon. Én például régen nem hittem el, amikor el akartam kezdeni otthonról kitörni, amikor a kollégáid is úgy gondolkoznak, amikor mindenki úgy gondolkozik. Hallottam olyan embereket, hallottam olyan lehetőséget, amitől elhittem azt, hogy igenis lehetséges ez. És szerintem nagyon sokan, amikor otthon vannak, akkor eleged van, nem akarsz bemenni a munkahelyedre, ki vagy már mindentől, ami körülötted van, és folyamatosan a belső kommunikáció saját magaddal negatív. És szerintem ez egy olyan illúziót tud benned képezni, ami egyszerűen arra készít, hogy igenis ez elérhető, igenis ez lehetséges, igenis pozitívan tudok gondolkozni, igenis lehetek még egészségesebb, lehetek még gazdagabb, mert látod azt, hogy lehet ez, és ha még nem is látod abban az esetben például mondjuk a materiális részét, vagy még nincs annyi pénzed, de el tudod ezt hinni, és én azt gondolom, hogy a hit, meg az, hogy te el tudsz valamit képzelni, az igenis egy készség. Tehát ahhoz hogy olyan dolgokat tudj vizionalizálni, amik még nincsenek ott az életedben, az igenis egy készség, és ezt magadévá kell tenni, hogyha vállalkozni szeretnél, vagy bármi olyat szeretnél megalkotni. És nyilván, ugye most visszatérve a Márkhoz, csak annyit akarok így mondani, hogy a te esetedben ugye én tudom azt, hogy bejár suliba, múltkor pont mondtad, hogy biozdogát 5-ös lett, gratulálok hozzá itt is. És ezen felül meg ugye utána, nem tudom, lehet, hogy 5 perc alatt telefonálsz valakivel, akinél mondjuk $1000 díjat close-olsz 3 perc alatt, szóval, hogy ezt hogy tudod menedzselni, ezt a nagy váltást? Én is ezt akartam mondani, hogy a social media, meg az, hogy te látja az ember a lehetőségeket a világban, és ez így a nagy világ elé tárult, hogy mi lehetséges, az nagyon, nagyon sokat segített abban, hogy így el tudjunk kezdeni, és tényleg például szerintem az, hogy főleg a short form tartalmak, az, hogy tényleg 1 perces videókban látod, hogy össze van vágva, hogy lambókat vezetnek, hogy jachtokon ülnek, hogy ilyesmi, és hogy mennyi ember csinálja ezt igazából a világban, és így gyakorlatilag bárki, teljesen átlag emberek tudnak lambókat vezetni Dubájban, most csak mondtam valami példát erre. De van egy kérdésem hozzád már, hogy te miért, tehát hogyha
ha most a materiális részét nézzük, a pénzügyi célt, akkor te miért kezdted el, vagy te mit szeretnél ebből az egészből? Kell a Lambo? Vagy nem kell a Lambo? Lambo nem kell. Egy GT3 RS igen, de... nem, hát... Mindjárt rátérek egyébként, de igen, tehát ez a social media, és szerintem pont azért te is most jöttél rá arra, hogy te ezt szeretnéd, ezt az életet, meg ezt az életmódot, mert amikor te voltál annyi idős, mint én, akkor még nem volt ez a lehetőség, nem láttad még meg ezeket, nem volt social media, nem volt ennyire sok short form content, úgyhogy most így az, hogy bejöttek ezek a nagyobb vállalkozó influencerek, bejöttek az Andrew Tate-ek a világba, bejöttek a Luke Bellmark a világba, bejött egy csomó ilyen ember a világba, abból szerintem fakad az, hogy egyre többen szeretnék ezt az életet élni. És nekem ugyanez volt egyébként. Tehát... És maga miért, amit az Ábel is kérdezett, hogy miért? Hogyan, azt beszéltünk, vagy hallották, vagy nem tudom magát a történetet, hogyan indult el neked az egész vállalkozás. Ez is egy ilyen jó kis sztori, majd azt is el tudom mondani, de hogy annak ellenére amúgy, hogy a maga miértje, hogy miért csinálod mondjuk akár ezt. Ez lehet, hogy ilyen fura kérdés, de... Meg az, hogy mi az ambíció mögött, igen. Mi az, ami mozgat. Én sokszor magamat is megkérdezem, hogy miért csinálom. Mert egyszer amúgy valamilyen szinten itt vagyunk tényleg mindent, és csak egy dolgot viszünk magunkkal tovább, az tényleg az őszinte lélek, meg tényleg az a fajta tapasztalat, amit materiálisan nem lehet itt leírni, de hogy tényleg miért ez így érdekelne. Egyébként szerencsére, hogy miért csinálom. Igazából 2 dolog miatt, az egyik egy kicsit komolyabb sztori, amiről nem feltétlen fogok most beszélni. A másik viszont én nem sokat Fortnite-oztam régen. De egyébként amúgy, bocsánat, hogy beleszólok, tehát azt mondasz el, amit szeretnél, de szerintem, hogyha csak annyit megosztasz, nem kell nagyon mélyen belemenni, csak hogy így érintőlegesen szerintem az egy olyan dolog, amiből sokan tudnának így meríteni. Hogy csak érintőlegesen nem kell szerintem részleteiben, csak az, hogy ki miatt csinálod ezt mondjuk. Nem kell, hogy miért, csak hogy ki miatt. Család miatt nyilvánvalóan. Tehát szerinted, hogy az volt így a fő motiváló faktor, hogy nekem van egy nagyon furcsa családi szituációm, és semmi rosszra nem kell gondolni, tehát hogy nagyon szeretem a szüleim, nagyon jobban vagyok a szüleimmel, minden ilyesmi, csak nagyon furcsa dinamikája van a családomnak, kicsit meg vannak fordulva a nemi szerepek is, és ezen felül vannak, hogy mondjam, egészségügyi problémák is a családban, egy viszonylag hozzám közeli rokonomnak, és ami krónikus, amit ugye kezelni kell. És szerencsére is pont egyébként a social media miatt szerintem nekem nagyon fiatal, meg nagyon gyorsan megérnek az emberek. Most már. Mert annyi információt tudunk bevinni, amit mondjuk egy átlag ember... Egyébként ez nem mindenki, azt szerintem nagyon sokaknak pont inkább eltorzítja egyébként a személyiséget. Attól függ, hogy tudatosan tudod használni a social médiát, akkor nagyon gyorsan meg tudsz érni, hogyha azokat az információkat viszed el. Persze, hogy ne. És szerintem én emiatt nagyon-nagyon érett voltam, viszonylag fiatalon, és volt annyi érzelmi intelligenciám, hogy ezt érezzem. És ezért én mindig is akartam így segíteni a családnak, így emiatt. Akkor benned inkább az a fajta őszinte cselekedet, lehet ezért is foglalkozol akár mondjuk nagyobb cégek, és nekik is segítesz, hogy maga miért az a segítés és az emberi támogatás. Akkor valamilyen szinten csak ez nálad mondjuk az, hogy kezeled a hirdetési fiókékat, ez itt merül ki, hogy nekik így segítesz. Úgyhogy neked inkább akkor így a segítségnyújtás? Nem tudom, így próbálom én is kikivenni. Igen, egyébként az hogy tényleg én nagyon gondoskodó személyiségnek tartom magamat azokkal az emberekkel, akiket nagyon szeretek. És szerintem ez, hogy gondoskodni szerettem volna családról, gondoskodni szerettem volna barátaimról, gondoskodni szerettem volna például a cégekről, akikkel dolgozok. Szerintem ez volt egy nagy motiváló faktor, ez így a komolyabb része. Nem komolyabb része, amiért pedig így tényleg így a végső döntés meg volt, hogy akkor most pénz kell. Az pedig az, hogy nekem kellett egy gamer számítógép, hogy Fortnite-ozzak. Ugyanis én nekem egy kis laptopom volt régen, és akkor így laggolt rajta a játék. És akkor úgy voltam bele, hogy baszki, hogy kell pénz. Jó, oké, családnak is tudok vele segíteni, de még nem volt meg az a nagyon komoly kiformálódott miért meg. Csak az, hogy amúgy jó lenne egy kis pénz. És pont ezért, mert nem volt meg ez a komoly miértem, szerintem ezért is kezdtem el komolytalanul csinálni az egészet. És kriptóból kerestem az első pénzemet. Ami szerintem egy nagyon komolytalan.
milyen voice crack volt? Egy komolytalan módja a pénzkeresésnek. A kriptó az szerintem nem lehet egy fő bizniszmodellje senkinek. Hogy én csak kriptózok. Igen, azt nem lehet rá mondani, hogy biznisz. Így van. Tehát az foglalkozok, kriptozok. Kriptózok, ja. Így van. Szerintem egy ilyen, tehát ez egy komolytalan modell. És én is komolytalanul fogtam neki ennek az egésznek, hogy jó lenne egy kis pénz, mert amúgy Fortnite-oznék is, meg amúgy segítenék is a szüleimnek, meg ilyesmi. És amint így a kriptóval megkerestem annyi pénzt, megkerestem vele 70 000-ből 3 millió forintot egy 9 hónap leforgása alatt. Tehát el is vesztettem mindet. De megéreztem a pénz ízét egyrészt, amit nyilvánvalóan materialisztikusan nagyon szeret mindenki. Hogyha egy kicsit megérzed az ízét egy kicsit a pénznek, akkor azért szeretnél többet. Ez az egyik része, a másik része pedig meg kiformálódott bennem az alatt a 9 hónap alatt az amiért tényleg szeretném ezt az egészet csinálni. És ezért onnantól, hogy elvesztettem azt az összeget, amit megkerestem, úgy voltam vele, hogy bakker, kell valami komolyabb. És így kezdődött el a vállalkozás. Így nálam. Szóval nagyon fontos, hogy az embernek legyen egy miértje szerintem az, hogy tényleg egy komoly miértje legyen, ami így minden, tehát ugye bármilyen. Még egy alatt, hogy ugye Domait az előbb kérdezte ezt, vagyis azt éreztem a miért kérdésed mögött, hogy az a kérdésed, hogy ha úgyis itt hagyunk mindent, és tényleg nem viszünk magunkkal semmit a sírba, és nem tudom, akkor miért akarunk pénzt keresni, vagy miért szeretnénk ezt. És erre azt tudom mondani, hogy ez egy nagyon nehéz dolog, mert hogyha bármilyen lényt megnézzünk a Földön, akkor senki nem úgy születik ide, hogy tudja azt, hogy egyszer idejön, és meghal. Az ember az egyetlen az, aki nagyjából mondjuk 5-6 évesen tudatosul arról, hogy vége lesz. A kutyánk elég idős például, és mondjuk én tudom, hogy ő nem tudja, hogy egyszer vége van. Ő neki fogalma sincs, hogy az egyik este elalszik, felkel, és nem kell fel többet. Viszont mi azzal és ennek megvan a másik nagyon érdekes része is egyébként, hogy bármilyen állatnak a kölykét lerakod valahova, valahogy meg fog élni. Az ember az, aki, nem tudom, 4-5 éves koráig képtelen bármire, anélkül, hogy a szüleid elmennék, tehát az első keselyű elvinni a gyereket konkrétan. Igen. Tehát az a funkcionalitás nincs, viszont ugye a másik oldalát meg megvan ez, amiről akartam beszélni, hogy maga ez a dualisztikus része a világnak, ez mindenhol ott van. Tehát megjelenik abban, hogy oké, szeretnél pénzt, és mondjuk szeretnél jobb házat, és szeretnél mindent, de minek, hogyha egyszer úgyis meghalunk, és nem visszük magunkkal. És ugye igazából ez mindenben ott van, hogy végső soron minek, és aztán el lehet ezt vinni egy ilyen nihilista részre, ahol már azt mondod, hogy nem akarok semmit, és nem szeretnék semmit elérni, és nem akarok, és inkább otthon fekszek. De ebben az a nehéz, hogy ez egy nehéz kérdés. Szerintem, hogy sokan összekeverik mondjuk a vagy így van ugye mindig szó a spiritualitásról, van mindig szó arról, hogy ki materialista, hiszel-e Istenben, nem hiszel Istenben, de szerintem ez oda kanyarodik vissza, hogy minden, ami materiális, az valójában spirituális. És persze, ameddig az ember be van szűkülve ebbe a nézőpontba, hogy pénzt keresni, nem pénzt keresni, már sokszor beszéltünk a korábbi adásban is, a pénzenergia, ahogy minden más egyébként energia, és tényleg a magasabb tudati állapotokban nincs olyan, hogy valami nem energia végső soron, és ott nincs már pozitív, nincs negatív kivetülés ennek, hanem az tiszta energia. És igazából a tudatosság is ezen keresztül áramlik. És persze nagyon nehéz azt eldönteni, amikor így az ember akar valamit, hogy mi van mögött, mi nincsen mögött, de én azt gondolom, hogyha azzal a tiszta szándékkal tesszük ezt, hogy tudjuk, hogy minden lélegzet, minden mozdulat, minden gondolat mögött Isten van, és mindenben Isten van, akkor igazából, hogyha ebbe így az ember beleengedi magát, akkor tudja, hogy amit mondjuk akar pénzt, azt nem azzal az intencióval, vagy nem azzal az akarattal teszi, hogy én pénzt szerezzek, és pénz nem legyen, és ezt magamnak is mondom el, a Diva egy tökre egoista, és azt mondom, hogy elszeparált Istentől, de úgy tudsz szerintem visszakerülni, hogyha azt nézed, hogy hogyan tudok másodnak jót tenni, hogyan tudok először adni, hogyan tudok értéket teremteni. És egyébként tök érdekes az én szempontomból is ez, hogy az egy időszak, amikor nagyon szerettem volna pénzt keresni, és azért minden szart el akartam adni. De most már a szarokat nem tudom eladni. És nem is akarom eladni. Hanem rájöttem arra, hogy olyan dolgokat kell eladni, ami mögött igenis van érték, és igenis lehet értéket teremteni, és folyamatosan most errefelé teszem át a pénzben. Fura, mert egy teljes átálláson megyek keresztül, de van is az a mondás, hogy ki mennyi értéket ad,
annyi pénzt keres. Igen. És ha te megoldasz egy akkora problémát, ami 100 millió embert érint, akkor annak a sok 100 milliószorosát fogod keresni. De ha te és itt visszamehetünk erre, hogy nagyon sok 16-17 éves akar pénzt keresni gyorsan. És senkiben nincs mögötte az, hogy én valakinek segíteni akarok. Senkiben nincs az, csak te az éles stílus szeretnéd, te a kimenetelre figyelsz, hogy így lesz pénzem, úgy lesz pénzem, de ahelyett, hogyha te arra figyelni, és így tudunk visszakerülni Istenhez, és onnantól kezdve nem arra van szó, hogy én akarok valamit, hanem Isten is segít abban, hogy elérd, amit szeretnél. Mert az az értékteremtés felé megy. Ha belegondolok, amúgy a nagyobb vállalatok mögött is, ugye akik tényleg ki tudták úgy nőni magukat, ott is azért egyfajta segítségnyújtás van. Nyilván az, hogy van az a demand, hogy akiket ki kell szolgálni emberek, meg vállalatok, de ott is az, hogy van rá igény, és szeretnének segíteni másoknak. Csak most így belegondolok az, hogy amikor főállású voltam, hogy ahol dolgoztam cégnél, ott is azért rengeteg vállalkozásnak segítettünk azzal, hogy mi adtunk nekik az alapanyagot mondjuk olcsóbban. És ezzel nekik tudtunk mondjuk nyilván nagyobb összegeket megtakarítani ezzel az egésszel, hogy nem 6-szoros, 7-szeres áron vették meg, hanem mi tényleg odaadtuk jó szívvel azt, hogy amúgy vegyék meg tőlünk. És hogy hát nem véletlen volt egy 10 milliárdos vállalkozás, vagy vállalat. Igen, szóval, mert a mögöttes szándék az volt, hogy embereket segíts ahhoz, amiben mondjuk hiányuk van, és így tovább, és így tovább. És közben te pénzt fogsz keresni, de nem a pénzkeresés a cél. És persze. ameddig a pénz keresése a cél, és ez egy nagyon nehéz helyzet, mert ameddig nincs pénzed, tehát van is ez a Maslow piramis, ugye, ahol vannak rangsorolva az emberi vágyak és akaratok, és akkor legalább van az ilyen food, shelter, water, tehát ez a menedék, étel, víz, és ameddig az nincsen, addig csak arra figyelsz. Tehát ameddig nincs pénzed, addig nem tudsz arra figyelni, hogy segítsek másnak, mert magadon nem látsz túl. Így van. Viszont amikor elkezdesz mondjuk tényleg fel pénzt keresni, akkor rájössz arra, hogy oké, rajtam kívül is vannak emberek, tudok sok értéket adni, és akkor van honnan adni. Szóval is egy nehéz helyzet, hogy el tudj oda jutni, hogy legyen miből adnod. És ez ugyanúgy igaz egyébként az emberi kapcsolatokra, a barátságokra, hogy sokan akarnak mindig túladni, vagy van, aki például egyáltalán nem, és ezért sem fog megtörténni, de hogy akkor tudsz igazán adni szerintem, hogyha már kicsit túlcsordulsz abban, ami benned van. És egyébként maga ez a podcast is egy olyan szempontból jó dolog, hogy mi is ugye az elején próbálkoztunk, és sokszor volt olyan, hogy olyan dolgokat akartam mondjuk én is átadni, amivel részben rendelkeztem, de még részben nem. És ez egy jó formája annak, hogy azt tudjuk átadni, ami aktuálisan van, meg sokkal nagyobb tapasztalattal rendelkezünk szerintem már az elmúlt egy évben is. És az emberen, én saját magamon is érzem, hogy mennyire meg tudok komolyodni bizonyos helyzetekben, meg mennyire azt is megtanultam, hogy nem tudom mondjuk elengedni magam és jobban szórakozni, mert az nekem például nagyon nem ment. Nehéz volt. Tehát, hogy én nagyon ilyen... Nekem meg fordítva volt az. Igen, nem tudom, hogy nálad milyen volt. Nekem is ugyanez, hogy én nagyon komoly gyerek voltam mindig, én sose akartam szórakozni, és most már kicsit ez van tényleg, hogy szórakozni, megtanulni, ez is egy nagyon fontos része ennek az egésznek. Illetve, még visszatérve mindjárt egyébként, mondja nyugodtan, azt nem mondjad. Visszatérve az original kérdésre, az a legelső kérdés, nem első kérdésre, hanem az előző kérdésre, hogy miért akar az ember igazából pénzt keresni, hogyha már túlmutatunk a materialisztikus felfogáson. Szerintem azért, mert pénzzel nem nagyon lehet, tehát amíg nincsen pénzed, addig nem nagyon tudsz más csinálni. És a nap végén szerintem a legfontosabb az, hogy tapasztalat, hogy minél többet tapasztaljunk, hogy minél többet éljünk át. Mind emberileg, mind lelkileg, mind elmeileg. Tehát, hogy mindenképpen az legfontosabb, hogy minél több mindent tapasztaljunk, minél több mindent fogadjunk be. De ennek miért kell kapcsolódni a pénzhez? Pont, ahogy mondtad a Maslow piramist, mert hogyha nincs pénzed, akkor nem tudsz. Hogyan tudnál megtapasztalni azt, hogy utazod a világot? Hogyan tudod megtapasztalni azt, hogy... Jó, de ez már egy kicsit ilyen ember által felállított világ, hogy neked utazni kell, és nem tudom mit, mert egyébként régen nem is volt igényed repülni, mert nem volt repülő. Szóval, hogy... Persze. Jó, nyilvánvalóan, de hogy tényleg az, hogy a lehető legtöbb dolgot meg tud tapasztalni ebben a világban, ahhoz akaratlanul szükséged van a pénzre. Én azt mondom, hogy ebben az a nehéz, hogy a világunk egyszerre ment nagyon össze, mert hogy 5 perc adott vagy Párizsban, most idézőjelbe téve, vagy el tudsz jutni Kínába, és pár százezer forintból, és ettől összement a világ, meg könnyebben érhető, viszont nagyon ki is tágult, mert bármit elérhetsz. Csak ugye itt az a nagy kérdés szerintem, hogy az emberek pont ezért felejtenek el az ilyen apró örömökre figyelni.
És azért kell mindig ez az iszonyat stimuláció az agynak, ami a TikTokon van, amit tényleg ez a gamblingelsz kb. Hogy mit fog bedobni, és megkérdezel valakit, hogy 5 perce mit scrollingolt át, mit lapozott át, nem emlékszik semmire. És ez nagyon durva. És akkora szintű stimulációra, akkora szintű érzelmi behatásra van már szükség, és ehhez kell egy olyan, hogy kiüti az agyat a kék óceán, meg a jakt, meg a nem tudom mi, de egyébként amúgy ha 3 percre elkezd nézni a tenyeredet, és rajta mi egy hangja, ugyanúgy el lehet abba is veszni. Csak hogy az ember agyának folyton kell a stimuláció. És én is észreveszem magamon, hogy 5 percig ülök csöndbe, és hol a telefon? És bazd meg, egyszerűen nem már. Hogy ez tehát őrjítő amúgy persze. Összességében, és tényleg az ebből is látszik az emberi, hogy mennyire kondicionálható, és amúgy ez az egyik kedvenc témám, hogy a propaganda milyen. Hogy milyen tehát, hogy ez egy tök jó része, ami mondjuk veled történt, és ez szerintem tényleg 10 000-ből egy. Tehát ez 10 000-ből egyszer így történik, de 10 000-ből 9999-szer úgy történik, hogy ő tovább lapozza a videókat, berakta az agyába, hogy úristen, nekem kéne egy jakt, meg ilyesmi, de nem, akkor ő majd vagy 7 kommentel, vagy csak tovább szép lassan belekondicionálja magát. Igen, de közben meg a saját helyzetének lesz az áldozata, tehát kifelé majd mutogat mindenkire, megmarad ebben a helyzetben, és a másik része ennek az, hogy közben, mivel hogy agymosottá válik attól, hogy lapozgatja a hülye social médiát, semmi más nem lesz, mint hogy igazából egy centivel sem jut előrébb az életében. Egy centivel sem tud meg többet semmiről, csak továbbra is ebben a rat részben vesz részt, és egyszerűen nem áll meg, nincsenek individuális gondolatai, nem néz maga körül, és az a baj, hogy szerintem ez a nagy része. És az a durva, hogy azok az emberek, akik pénzt keresnek, azok abból keresnek pénzt, hogy más ezek az emberek. Igen. Így van. Tehát ezek az emberek ebbe állnak. Igen, de ugye pont ez az, hogy az a durva ebben, hogy a nagy cégek milyen szinten uralják azokat a médiumokat, a Coca-Colát, a különböző, nem tudom, tehát ugye van ez a Yahoo.Finance, felmehet bárki. Mindegyiket a BlackRock és a Vanguard, így van. Minden egyes nagy céget, a BlackRock és a Vanguard, és tényleg ezek a nagy cégek, hogy mennyire tudják kontrollálni a narratívát, hogy mennyire tudják szép lassan átkondicionálni a világot egy bizonyos ideológiára. Hogy... Meg hogy minden összekapcsolódik. Tehát az, hogy mondjuk szarételeket adnak neked, a Nesquik, a Coca-Cola, nem tudom mi, az szépen ott terül, hogy elmész végül a kórházban, mert elmeszesednek az ereid, tönkre megy a tested, ott a kórházban az új termék. Miközben egyébként régen 70 évig éltünk úgy, hogy amúgy nem kellett semmi. És mindenki dohányzott, és mindenki alkoholizált, és mindenki ilyesmi. De hogyha annyira visszamegyünk, akkor meg az volt, hogy a nyers húson. Nyilván a nyers húson. És ott hol volt az orvos, aki majd nem tudom, megoldja a laktózérzékenységet? Mert ott meg arra voltak kondicionálva, hogy ez a természet. Ott a természetre voltál kondicionálva, nem arra, hogy amit nyomnak a szádba, meg az orrodba, meg a szemedbe, hanem az, amit van a földön. Az, hogy tényleg, tehát hogy így van. Ezzel lesz a rabja amúgy az egésznek. Pont egyébként ez, hogy mennyire durva. Összes például most nekem miattad a tusfürdő jutott eszembe. Szerintem, hogy akarsz arról beszélni majd azt. Nyilván nem kell részleteibe belemenni a témának, de hogy az, hogy tényleg az, hogy régen nem volt fogkrém, és mégis jó volt az embereknek a foga. Régen nem volt tusfürdő, nem voltak ezek a savak is, amiket rákensz a testedre, és tényleg beszélsz. És ugyanúgy full egészségesek voltak az emberek. És ez, hogy... Ja, igen, emlékszem, egy ilyen alkalommal kérdezted Doma tőlem, hogy minek használom tusfürdőt? De amúgy tényleg így feljöttem. Egyébként amúgy nem használtam 3 hétig. Azért megérződik. De azt mondom, hogy amúgy akkor ott a szappan. És ez mindig egy ember által csinált valami, nem egy ilyen olyan likvid, ami ilyen elképesztő állagú. De egyébként amúgy előre felírtunk amúgy témákat, és tökre eltértünk szerintem attól. Viszont amúgy elmondanék egy dolgot, ami ide tökre szerintem kapcsolódik. Az pedig nem más, mint hogy van ugye a fluorida vízben. És nekem amúgy ez nagy kedvenc témám, én erről sokat beszélek. Én Nomának is vettem múltkor egy fogkönyvet, amikor megláttam, hogy amúgy nem, ilyen szignál. Ezt magadnak vetted, és akkor utána... magadnak vettem, igen, és utána odaadtam Domának, mert láttam, hogy nem figyeljeget. Pedig már amúgy mióta mondom neki, hogy ne ezekkel a fluoridos szarokkal mossa a fogát, meg hogy csapvizet se így van. Most is a úriember nagyon kedves volt, de szeretett volna nekünk csapvizet tölteni, kérdeztük, hogy van ásványvíz. Igen, de még jó, hogy hoztunk. Ezt tudom, hogy ez a kedvenc témád, erről nagyon szeretsz beszélni, tényleg a tobozmirigyed, meg a fluorid közötti kapcsolódás. Úgyhogy erre kérlek, mesélj egy kicsit. Igen. Annyi az egésznek egyébként a lényege, hogy van az emberi agyban egy rész, aminek az a neve, hogy hippokampusz. És ez a rész az emberi agyban a gazdagabb embereknél, vagy a spirituálisan éberebb embereknél működik. A szegényeknél pedig nem, mert össze van menve.
És az első számú ilyen dolog, ami egyébként ezt okozza, az maga a vízellátásunk, ami alapvetően egyébként rengeteg bronz tartalmaz, mert beolvad, ahogy a csapban a csőrendszeren keresztül jön a víz. A másik az, hogy egyébként tele van női nemi hormonnal, ami ugye szintén a férfiaknak nagyon rossz, és volt is egy ilyen kísérlet, ahol békákat tettek be egy csapvízzeteli részbe, és a férfi békák melegek lettek. Melegek lettek. Hát, vagy nem női, igen. Tehát, melegek lettek a békák. Elkezdték egymást a férfiak. A férfi békák próbálták megtermékenyíteni, igen. Szóval, hogy ez ilyen durva. És ugye egy csomó ember ezt issza. És akkor arra is beszélünk, hogy tele van fluoriddal, ami egyébként valóban benne van a fogkrémben is, és van fogfejlítő hatása. De ez a fluorid maga, ez az agynak van egy másik része, ez pedig ugye maga ez a tobozmirigy, ami gyakorlatilag szintén megint arra van szó, hogy a gazdag embereknél, akinek van pénze, aki képes szabadon gondolkozni, a tobozmirigy aktív. Aki nem képes, ki van kristályosodva, el van messzesedve, így van. Igen. És ennek köszönhetően ezek az emberek nem tudnak tisztán gondolkozni. És ez mitől van megint? A fluoridos fogkrémtől, amelyként attól, hogy fogat mosol folyamatosan, nagyon közel az agyadhoz felszívódik. A víztől, amit isznak, és ugye ott vannak ezek a drága vizek, és egy csomószor szorkoznak, hogy jó, hát a gazdagok Eviant isznak. Ennek nem az a lényege, hogy Eviant isznak, hanem az a lényege, hogy nem az átlagember vizét isszák. Így van. Tehát ez egy nagyon fontos dolog, és itt az átlagembereket nem degradálni szeretnék, hanem mindenki ezt csinálja, és én szeretném azt mondani, hogy senki ne igya a csapból a vizet, így mert és szörnyű. Egyébként mindenkinek szerintem van, meg nekem is voltak még általános iskolában, szerintem mindenkinek van egy ilyen gazdag barátja, tudod, egy ilyen igazi, akinek vagy a szülei gazdagok, vagy ők gazdagok. Bocsánat, nekem az ivókút jutott eszembe. Ivókút. Volt én az iskolánkban, és mindenki a csapvizet. Így van. Meg a metróba is van, vágod, hogy lemész az M3-as metróba, és ott az ivókút. Megvan az utcáknak hát az utca sarkára is például. Jó, az már más volt az ilyen rendes kút. Jó, valahol értem a mögöttes izét, hogy ihas, de amúgy mit iszol? Tehát... Így van. Tehát persze, nyilván. Nyomják az arcodba, hogy így az, hogy mindenkinek tudod, van a gazdag haverja. Minden egyes embernek. Mondjuk most itt tehát, hogy a legtöbb embernek már van egy olyan haverja, aki kiemelkedően gazdag is. Mindig, nem tudom, hogy átmentek hozzájuk, vagy járni hozzájuk, mindig látod, hogy ott vannak a Szent Királyik. Mindenkire. Én esküszöm neked, volt egy, úgy hittak, hogy Máté, egyik nagyon befolyásos haveromat még így általános iskolában, és mindig kifiguráztuk érte, mindig hozta magával a kis akvapannáját. És az apja adta neki, mindig az apja kezében nyomta reggel az akvapannát, és hozta be a suliba, és azt iszogatta egész nap. Mondjuk amúgy szerintem nem tudják, nem tudom, hogy ez a... Nem tudják, tudod, szerintem ők nem azért, mert a fluorid, persze, ezt hanem nyilvánvalóan azért, mert úristen luxusvíz. De attól még ez, és nézd meg, hogy hol vannak az életben. És ugyanez, hogy volt egy házuk. Mindig ott szilvesztereztünk régen, mert nagyon gazdagok voltak, és sok volt a tűzijáték. Egyébként a másik az, hogy lehet ezt a vizet egy ilyen ozmózisos vízrendszerrel egyébként szűrni, és a csapvizet is meg lehet inni, csak akkor, hogy ezeket kiszűri belőle. Persze, 120 000 a másik meg, hogy ezt pont a múltkor néztük, hogy hogyan lehet ezt a tobozmirigyet egyébként újra egy messzesedést meggátolni, meg ugye növeszteni magát a hipokampuszt, és egyébként ugye a desztillált víz az egyik, a másik a spirulina és a korella. És ugye ez a kettő növény, aminek egy 90 napos ciklusba kell ugye őket szedni, és a spirulina benne már 10-valahány napja, és a spirulina szépen elkezdi ezt az agyban kibontani és lebontani, és utána egyébként tök érdekes, mert a kutyáknak is amúgy az agy elbeszélés, a spirulinát adunk, igen, rendszeresen. Igen. És hát itt meg annyi ilyen dolog van, ami és ráadásul ugye az a legdurább az egészben, és megint vagyunk a propagandánál, hogy emögött megint az van, hogy nagybetűvel rajta van, hogy fluorid, with fluorid, mint hogyha ez valami kurva jó dolog lenne, és hogy úristen, ettől milyen fajta lesz a fajta, és lehet, hogy fehér lesz, de közben elbutulsz tőle. Így tehát, van, hogy persze. És egyébként azt veszem észre, bocsáss meg, azt veszem észre, hogy minden egyes ilyen, minden propagandánál, hogy az a fő, hogy beállítanak egy rossz dolgot, úgyhogy jóként. És mindegyiknek van egy ilyen dualitás, mindegyiknek van egy jó hatása, de közben rossz. Netflix, kikapcsolódsz, de közben agymosnak. Igen. És közben mindegyiknél van egy meleg csávó benne. Így van, mindegyiknél van benne egy meleg csávó. És mi van egy szexuális rész, ami amúgy meleg. Így van. És egyre több. Ugyanez a gyógyszereknél, ideiglenesen meggyógyítja, de mit csinál veled hosszú távon? Függőséget okoznak, stb. Rövid megoldás. Így van, rövid megoldás. Ugyanez fluoriddal. Mit csinál? Fehéríti a fogadat, közben mit csinál? Szétbesz az agyadat. És ez mindennel. Minden egyes ilyen propagandának van egy nem, mert ugye igazából azt az illúziót adja el, hogy ami vagy a természetben megvan, vagy a testetek van rá alapvetően szüksége, gyorsan, hopp, beveszem a fejfájásítót, elmúlik, de a fejfájásod attól van, hogy a szarvizet iszod.
hogy a sok feszültség benned van. És a sok feszültséget mi okozza? Ez Az, hogy bemész egy arénába, vagy az arénaplázába, és 1000 ember jön szembe, és egyébként azt mondják, hogy egy embernek az napi 50-100 arc a maximum, ami a stressz szintje az alapon tartja. Már képzeld el, hogy egy ilyen plázában hány ember látsz, a buszon hány ember látsz, egyszerűen ott a social media, milyen szintű... Hány embert látsz ott? Egész nap elgörgetsz 500-600 videón egész nap. És az, hogy milyen feszültséget okoz, hogy milyen híreket hallasz. Meg át is veszed az ő érzéseiket azért. Abszolút. Így van. Szóval azért fogyasztod. Fogyasztod a tartalmat, így van. És azt fogyasztod, és hát hülyén hangzik, de az embereket fogyasztod az ő érzelmeiket, de ők pedig azt fogyasztják, amit beléjük nyomnak, szóval ez egy olyan ördögi kor, hogy, így van. Hogy ördögi kör, hogy tényleg így. És az a durva egyébként ebben az egészben, hogy valóban emögött szándékos figyelem van, és az emberek így azt gondolják, hogy úristen, csak láttak a tévében, nem tudom, és akkor múltkor láttam egy ilyen split screen, ugyanazt mondják. Ja, azt láttam én is. Ugyanazt mondják 100 csatornán, és félelembe akarják tartani az embereket. Miért? Mikor a legegyszerűbb befolyásolni egy embert? Amikor fél. Hogy hívják azt a Julius... Julius Anden. Igen. Ja. A világ a színfalak mögött? Igen, azt amúgy azt mindenkinek ajánlanám. Az jó. Azt elkezdtem hangos könyvbe. De hallottál róla? Ezt nem hallottam még róla. Az ajánlott. És ő mondta pont azt, hogy ugye a hatalomnak az egyik ilyen kulcsa, ugye, hogy testi fenyegetés azért legyen első körben. És nem feltétlen vannak testi fenyegetések most, hogyha nem tudom. Dehogy nem, hát a börtönbe zárva. De igen, úgy ezt akartam mondani, hogy igen, de nem az, hogy megverlek, ha ez van, de a börtönbe zárod, meg azért. De érted a fenyegetést? Igen. Tehát nem azon, hogy holnap rádulják az ajtót, igen. De azért, hogyha egy kicsit átéped a határokat, akkor lehet, hogy 8 évig egy kecsesz mögött vagy, mint egy gorilla. Így van. És ez nyilván... Meg egyébként visszatérve a fejfájáshoz, megint most valamelyik nap olvastam erről, olvasok egy könyvet, és abban volt benne, hogy ami a fejfájás, ugye az agyban alapból nincsenek fájdalomreceptorok. Tehát az agyműtét az fájdalommentes, mert az agyad, mint olyan, nem érez fájdalmat. Hanem Igen, az agyadban nincsenek fájdalomreceptorok, tehát így belevághatnának egyet az agyadba, és az agyad maga nem fájna. A körülötte lévő dormán, aki valami ilyesminek hívják, a körülötte lévő rész az agyadnak. Az a víz, ami benne van, vagy ami a víz, tehát van benne egy réteg, gyakorlatilag olyan, mint egy bőrréteg. Hát van az agyad, víz, és utána van a koponyán, és van az a koponyán lévő. Igen, a koponyán lévő réteg. Az fáj, amikor fáj a fejed. Aha. És miért? Mert az, ugye van benne vér, és ez tágul, és szűkül. És akkor fáj a fejed, amikor vagy tágul, vagy szűkül, már nem emlékszem pontosan rá, és ez azért van, mert nem visznek be elég sót az emberek. És, jó, azért sok minden más talált, tehát ugyanúgy szerintem... Amikor fáj a fejed, amikor migrénye van valakinek, akkor azt hiszem vagy be van szűkül, vagy pont ki van tágulva ez a része az agyuknak, és azért fáj a fejük. Viszont és azt mondták ebbe a sztoriba, hogy amikor sós vizet adnak az embereknek, elfogy a fejfájásuk. És pont visszatérve a propagandához, hogy mi az, amit nyomnak, hogy a koleszterin rossz, a szódium rossz, a só rossz. Ezt konkrétan nyomják Magyarországon, hogy mindenki magas vérnyomást okoz, meg ilyenek. Jó, egyébként, és tegyük hozzá, hogy amúgy nagyon sok a magas vérnyomás, és amúgy valóban ez is van, csak arra, tehát pont itt az a lényeg, hogy eddig az volt, hogy probléma a magas vérnyomás, akkor berakjuk őket a kórházakba, de annyira okos ez a rendszer, hogy kitalálta azt, hogy most már propagáljunk, ami szintén az övék, a nem magas vérnyomásos dolog. Tehát kialakították mondjuk az élelmiszerekkel, mindennel a magas vérnyomást. Van a magas vérnyomás. Plusz van egy szer, ami a magas vérnyomást leviszi egy pillanatig, de utána úgy, hogy ezt a szart eszed, mert egy függő vagy, utána meg megint vesz az a gyógyszer, de most már van alternatív megoldást, az is az övék. Most már vannak a nem tudom milyen koleszterinmentes diéták, de arra is van már felhúzva egy brand, aki adja a koleszterinmentes diétát, és a lényeg az, hogy végső soron belőle egy profitot csináljanak. Ugyanoda megy a pénz. És akkor, ha meg nem viszel be elég koleszterint, ugye két része van a koleszterinnek, van a LDL koleszterin, Low Density Lipoprotein koleszterin, így hívják, meg a HDL koleszterin, meg a High Density Lipoprotein. HDL van például a tojásban, HDL van minden természetes dologban. HDL koleszterin, az emelő tesztoszteron szintet nagyon jó neked. És ha nem viszel be HDL koleszterint, akkor ugyanúgy egészségügyi problémáid lesznek. Mit csinálnak? Telenyomnak LDL koleszterinnel, ami azt hiszem 6-3-hoz arányban van benne HDL, tehát kapsz egy kicsit, de felmegy a vérnyomásod. Mit csinálsz? Kapsz gyógyszert. Utána olyan a koleszterinmentes diéta, amiben egyáltalán nincsen semmilyen, és milyen problémák lesznek tőle az agyadnak? Alzheimer-kór, demencia. És akkor megint jönnek rá a gyógyszerek.
mind a kettő véglet rossz. És ugyanez gyakorlatilag a politika ott is dualitásban tartják az emberek, és ugyanúgy mind a két az egy jó véglet dolog rossz. szerintem, hogyha az embernek van pénze, hogy tud venni mondjuk olyan élelmiszereket, amik nem annyira ilyenek. De itt is az a baj, hogy veszünk egy húst, ami tele van antibiotikummal, veszel egy tojást, amit az a csirke nem látott napot, mert Igen. egy dobozba volt benne, és meg az, lehetett hogy a hogy biót, de nevelkedett. egyrészt azt sem tudod, hogy biztos, hogy az-e. Másrészt, tehát itt megint az van, hogy arról ne is beszéljünk, hogy az egész rendszer az azon alapszik, hogy van internet. Ha megszűnik az internet, megszűnik a pénz. Mert hogy a 3%-a van a pénznek KP-ban. Így van. 97% a digitális. Innentől kezdve, hogyha megszűnik az internet, megszűnik a pénz, az egész rendszer összeomlik. És a rendszer... Tehát gyakorlatilag amúgy szerintem sokan elfelejtik azt, hogy milyen vékony mesdjén vagy, és ezt most pont azért jutott eszembe, mert maga itt a csirkénél, hogy milyen helyen van, és így tovább, az a legdurább az egészben, hogy ha viszont ennek vége, és nincs az internet, és nem tudsz fizetni, akkor mi az érték? Így van. Az, hogy van egy tyúkod. Igen, És és tudsz mit tenni? És akkor meg visszamegyünk azokra. Az alapokra, Igen. amin voltunk. így van. Így van. Így van. Elképesztő. Tényleg. És tényleg sokan elfelejtik ezt. És akkor milyen pánik van? Tehát milyen pánik volt 2008-ban? De most csak egy olyanon, hogy véletlenül egy aszteroida nekiütközik egy Egy műhold. vagy a satellite-nak, ami ugye az internetet csinálja. De És onnantól kezdve- egyébként ennek a másik része, hogy egyébként most már kicsit beszéltünk a karmikus retribúcióról, vagy valami ilyesmi, hogy igen. mit csinálnak egyébként így az elitek. Azt csinálják, hogy elmondják előre. A Netflix-el, a hírekkel. Bevezetik neked, elmondják, hogy mit fognak fognak csinálni. tenni, Igen. így van. És akkor utána meg És már... mit vezetnek most éppen befele? De és ez nem csak az, és az egyik része a karmikus retribúció, de a másik része tudod mi? Az, hogy tudat alatt elültetik. Persze. Hogy, És hogy elkezd és, szokni így, rá. és de most képzeld el azt, hogy berakod a gondolatot, tehát hogyha hiszünk a kollektív tudatban, berakod a gondolatot 100 000 ember fejébe. Akkor a kollektív tudat átveszi a dolgot. Így van. És innentől kezdve meg is valósul. És nem lesz tömegpánik. Az meg a másik dolog. Igen, Mert igen, mindenki mert fel Mert lesz ez a készülve. normális, Így igen. van. Fel lesz rá készülve mindenki. Így van. Tudod, Tudod hogy alatt? bevezették a Covidot. Igen. Ugyanúgy, ahogy... Az, és hogy teszt Nem, volt. a Covid szerint, ezt beszéltünk már, az egy Igen. teszt volt, hogy mekkora majmok vagyunk. és elfogadtuk, azért mindenki felvette a maszkokat. Minden egyes ember felvette a maszkokat. Nagyon izéltem. Én nem vagyok beoltva egyébként. Én sem vagyok. Vagy És álltam a szállásunk miatt, emlékszel? Mi csináltál? Siófokon, amikor mentünk szállásra, akkor kellett. Beoltattad magad? Csak azért, mert én nevem volt lefoglalva, és csak tőlem kértek. És, És egy ilyen fasság, hogy Igen. benyomtak valamit a Ja, testembe. és így hogy akkor van. nem lesz el, mondjuk és el, nem emiatt vehetsz ki beoltatjuk meg szállást. az ember. És pont ez a gazdag haverom egyébként. Úgy hívták, hogy Máté. Mit csináltak? Vettek egy oltási igazolást. Ők nem oltatták be magukat. igen, Mit csináltak? sok Vettek ilyen egyet. Mennyibe került? 2 millió. Per fő. Pazd meg. Ja. A múltkor képzeljétek el, hogy volt anyámnál egy villanyszerelő, és ő mondta nekem, hogy valami csávónál voltak, akinek ilyen milliárdos kastélya van, de ilyen óriási. És azt kértem, amikor építették, hogy a fal és a szigetelés közé tegyenek be egy valami nem tudom milyen anyagot, ami az 5G-t minden kívül tart. Tehát, hogy amúgy pénzzel meg lehet ezeket úszni, csak az a Persze. durva, hogy, De ez hogy, milyen pénz? hogy milyen pénz, és azt se felejtsük el, hogy az a pénz honnan van. Mert az a pénz, az mások energiája, és akkor lenne, tehát a világon igazából az az egyensúly, hogy nekem elég a tárgyis, neked elég a tárgyis, mindenkinek elég, amennyi van. Ha kiveszünk az egót most a képletből, mindenkinek elég, amennyi van. Akkor a világunk egy nagyon békés hely, nem, mert senki nem akarna Ferrariba ülni, de cserébe senki nem lenne hajléktalan. Tehát itt az az elcsúszás, hogy nincs meg a középsúly. Tehát, hogyha az lenne, hogy mindenkinek elég, amennyi van, nem lenne egó, nem akarná többet, mint mások, ha mindenki ebbe beleegyezne, akkor egy gyönyörű életet élhetnénk, ahelyett, hogy mindenki többet akar, és azzal, hogy neked mondjuk van egy Ferrari, van több 10 milliód, azzal a másik oldalon valaki ugyanúgy szenved. Ezt akarta csinálni a kommunizmus, csak ugye ott meg még mindig az ego a képletben van, hogy ez És egyébként az ego egyre nagyobb. Mert az van, hogy az emberek a social media miatt folyamatosan kifelé mutogatnak, és folyamatosan be vannak feszülve arra, hogy más mit gondoljuk, hogy hány lájkod van, hogy egy online personát hoznak létre. És a legdurvább, hogy létrehoztak erre is még appokat, a FaceApp meg ilyenek. Hogy még ott is jobban néz ki. Igen, tehát még Ezek az tényleg az emberi embert is, hogy agyfasz. így van, Igen. tényleg. Hogy ami még talán a kicsit a valóságot tükrözi, még azt se is, tudod. még azt is. Meg a elvisel. plastikai sebészetet is létrehozták, hogy még konkrétan a valóságban és az is a durva, hogy megváltoztass a magad buddhista dolgokban. tanítások, meg bármilyen spirituális dolog, amikor befelé indulsz, az az, hogy fogadd el magad olyannak, amilyen vagy. Most már van arra lehetőséged. Nem tetszik az orrom? Oké, 1 millió. Persze. És már más. Így van. Ja. Így van. És még visszatérve egy kicsit erről, hogy tényleg elültetik benned a gondolatot. Volt egy film, úgy hívják, hogy White Noise. Az arról szólt. Nem tudom, emlékeztek, nem nagyon régen, szerintem most nem nagyon régen, nem nagyon kis eventnek tűnik. Volt egy
azt hiszem észak-karolinai, vagy lehet dél-karolinai város. A kisiklott egy vonat. És kiömlött az olaj. És felgyulladt. Minden, és így bepánikoltak az emberek. És volt egy White Noise nevezetű film, Netflixen, szerintem még mindig fenn van. Ugyanabban a városban, az a sztoria a filmnek, hogy ugyanabban a városban kisiklik egy vonat, kiömlik az olaj és felrobban. Ugyanabban a kibaszott városban ugyanaz történik. És ez most nem, és ezt nem egészen értem. Ezt én sem várjál, hogy most Mi van? Volt 23-ban vagy 24-ben egy esemény, igen. hogy egy észak-karolinai városban kiömlött egy vonat, vagy még kisiklott egy vonat, Igen. és kiömlött az olaj, és Igen. felgyulladt, és elégtek házak, mérgező Szóval megcsinálták a filmet, és utána megtörtént a valóságban? Most egy évvel ezelőtt ugyanabban a városban játszódott a film, és ugyanaz történt meg. De várj, melyik volt hamarabb? A film egy évvel hamarabb volt. Igazán. De ezt mindjárt, most már megkeresem nektek, nem akartam elővenni a telefonomat, de ezt megmondom nektek, figyelj. White Noise movie. Ja, ezt majd szerintem bevágjuk. Amúgy ez érdekes. Igen. Durva. White Noise 2022-ben. Itt van college professor Jack Gladley and his family come to suburban life. Magyarul volt, inkább. Nem csak mi azt Rossz leszek a fordítani. azt nézem meg, hogy melyik város. Vágás közben. Azt nézem meg, hogy melyik város. Movie City. 1%-on vagyok. Márk, ez az utolsó lehetőséged, most keresd meg gyorsan. Várj. Semmi nyomás, csak 1%-on vagy. 3, 2, mindjárt kikapcsol. Igen. De ez is, hogy hozzá van. Mármint hogy most nem úgy, hogy ő mondva, de hogy az információkat így egyből, hogy ez megtörtént. Durva. De ez az illúzió ebben, vagy ez a durva, hogy amúgy nagyon sok mindenhez hozzáférsz, de amúgy meg atyaik, hogy mennyi mindennel moshatnak. Hogy mennyi mindennel butíthatnak, hogy mennyi lehetőség van arra, hogy te is nagy meleget akarj, hogy te is, nem tudom, most már olyan műtétek vannak, ahol egyszerűen kockaasat csinálhatsz, és minden a gyors. Sőt, már a magasságot is lehet műteni. Train derailment in East Palestine, Ohio. East Palestine-be játszódik. 2023, június 23. Film 2022-be jött ki. Hol? East Palestine. Ott játszódik, kiömlött, és mit csinált? Mérgező kémiai anyagokat kiengedett a levegőbe. És attól félt, hogy elkezdett mérgező eső esni. Mert autók mentek szét, minden ilyesmi. Miért? Azért, mert volt egy cég, valami olajos cég, akik éppen kihoztak valami terméket, ami pont ebbe segít. Mit csinált? Kisiklott a vonat, leesett az eső, és szétmentek házak, szétmentek autók, minden ilyesmi, és bejött azt hiszem, szerintem pont ezt a céget vásárolta fel valami biztosítási cég, vagy valami ilyesmi volt a sztori, már nem emlékszem pontosan. Mit csinált? Mindenki. Biztosítás. Mindenkinek. Ez egy durva. Egy évvel azelőtt kijött egy film, egy évvel utána megtörtént. És most mit mondanak, hogy miért mondtam ezt? Azt mondják, hogy pont egyébként meg fogják szüntetni az internetet. Egy kis időre. Nem tudom, hallottál-e. Lesz egy ilyen cyber effect. Én nem az internet megszűnésbe hiszek, én abba hiszek, hogy csak ugye nem hiszi el senki, hogy lesz, vagy van valami, amitől mindenki gazdag lehet. Itt most én a kriptóról beszélek. De és az a durva szerintem egyrészt, megszoktatják az emberekkel a digitális valutát. Jönnek majd a CBDC-k, jönnek majd a saját valutája az Európai Parlamentnek, meg az Amerikai Parlamentnek, és pont ez lesz, hogy ezzel elhitetik azt, hogy van ilyen, megszokod, de nehogy azt hidd, hogy arra játszanak, hogy elkezdtek vásárolni bitcoint és mindent. Igazából csak annyi a lényeg, hogy átforgassák szépen a maguk részére. Nem csak a tudatot, hanem magát az, hogy veszik, az emberek szépen eladják, mert megy felfelé, és előbb-utóbb az is az övék lesz. És én azt gondolom, hogy az összes kriptovaluta minden meg fog így szűnni. Itt csak arra, ez az egész arra jó, hogy ha ismersz egy embert, a Petro Marcit, aki gazdag lett, mert 2014-ben belevásárolt a Galján, meg ismersz még egy embert, aki nem tudom, belevásárolt 2021-ben, és arra beszél, hogy úristen, mert ő látott még egy Ethereumot felmenni ekkora, de amikor ekkora az igény, akkor ez már nem fog ekkorát ugrani. Nyilván. És pont ez a lényeg, hogy ezzel eladják ezt az egész hitet, hogy majd te hogy fogsz pénzt keresni, és közben az egész arról szól, hogy ugyanabban a rendszerben vagy benne, és ezért mondom azt, hogy a kriptovaluta maga a trójai falu, ahol mindenki azt hiszi. hogy nevetek csak. Igen. Hát most például a tranzakció, amit csináltunk kettőnk között, ugye volt egy nagyobb, azt hiszem, 500 000 forintos tranzakció, hogy egyik tárcáról a másikra, és hát ezt így kell csinálni, és valami csak annyi, hogy rossz, ezt nem is meséltük neked, hogy rossz láncon utaltuk át. Solana láncon indítottunk egy Base alapú, Base-re kellett utalni. Base-re kellett utalni, és Solana és Binance-ről, igen, de hogy teljesen más izén, és akkor így vártuk, hogy mikor jön meg 10 perc múlva, 15 perc múlva, még semmi, és így én mondtam már bele, hogy ezt így kell csinálni.
Mert nekem átment. Csak én gondolom, azt választottam ki, és Az emlékszem... ERC-t választottál. Igen, és te azt mondtad akkor, hogy az olcsóbb. A Solana olcsóbb. Igen, a Solana az olcsóbb. Kölcsön a gas fee. És mondom, és akkor így vártunk. Nem jött a fél. Nem, és akkor írtunk a És írtam supportnak. a supportnak, és a csávó így leflegmázott. Oh, you made a mistake, your money is lost. Igen, és akkor ez hol tűnt? Hát úgy, A levegőbe. Az ételbe. hát úgy valami. És ez illúzió, hogy amúgy... És ezt mondom, hogy az egész pénz egy illúzió. hogy így így van. volt, nincs. Pedig azt mondják, hogy ez az egyetlen igazi pénz. Kurvára nem igazi. Nem igazi. Figyelj, azt teszi a pénzt igazivá, hogy A hiszel hit benne. Így Hát van. figyelj, Addig volt igazi, amíg volt benne arany, amíg volt benne ezüst, mert azok tényleg nem esőmek, amik tényleg ritkán. Jó, de Mert meg ott is a tudod hit volt fogni, mögött. de ott is ott a igen. hit. Persze, mert Tehát, hogy mert miért ér az De arany? miért például a gyémánt, azt nem tudom, tudjátok-e, hogy a gyémánt az kibaszottul nem ér itt Igen, a fény. és sem- felvásárolták, ugye. Felvásárolták, A el van dél-afrikaiak. zárva. Igen. El van zárva, igen. A Szóval dél-afrikaiak 97 vagy hány 97% el van zárva Igen. egy cégé, elhitették az egész emberrel. Igen. És hogy Hogy- adják ki néha évente mennyit, csak nagyon Így van, keveset. így van. Pedig a gyémánt, mint olyan, Nem ritka. az Egyáltalán nem nem. ritka, sőt, nem az, hogy nem ritka, hanem közönség, nem commonabb az miért? Igen, átlagos. Átlagosabb, mint a szén, bazd meg. A szénnél több gyémánt van a világon. Igen, hát csak el van zárva. Csak el van zárva. Igen. De itt megint arra van szó, a manipuláció, hogy Így van. elhiszed azt, hogy ez sokkal többet ér. Louis Vuitton, Gucci, ugyanes se. Igen. Elhiszed, bazd meg. Ugyanabból a gyárból jön ki, mint onnan az zaráspólód. Igen. Ugyanonnan. Jó, viszont itt viszont azért az egy fontos dolog, hogy Louis Vuitton, Zara, nem tudom mi, értem, hogy ugyanaz a gyár, ugyanaz az anyag, de megint az, hogy az embernek az életstílust adja el. És az, hogy te többet akarsz érezni magadon, hogy neked jobb a pódód, hogy neked szebb, hogy én többet érek, mert megint arra van szó. Persze, tehát mondom, a gazdaságnak van az a része, amikor gazdag vagy, és tényleg nem a csapvizet kell innod. Tényleg kurva gyorsan elment az idő. Szóval Igen. nem a csapvizet kell innod. Tehát megvan a gazdaságnak ez a jó része, de a másik része meg az, amikor tényleg van ez az önmutogatás, és már az egóról szól. És szerintem ez egy nehéz dolog, hogyha az embernek van pénze, akkor meg tudjon maradni önmaga. Meg tudjon maradni azoknál a dolgoknál. Nyilván bizonyos szempontból nehezebb, meg látja azt, hogy úristen, amikor például vannak beszélgetéseim, és próbálok mindig beszélgetni emberekkel, hogy az utcán, meg különböző helyeken, és érzem, amikor így, akár az edzőteremben, mert volt olyan, aki odajött a TikTok videó miatt hozzám. És így mondta, hogy nincs annyira kedve, hogy, és meg így kérdezett a pénzügyekről, és így mondta, hogy csinálnád, de... És akkor mindig úgy vagyok fel, hogy oké, hogy így már látom, hogy nem akarok ezen időt pazarolni, mert érzem azt, hogy ott van benned az önhittelenség, a lustaság, és ahelyett, hogy tényleg beletennél a munkát, meg odafigyelnél, ennyi múlik. Mert igazából ugyanúgy 24 órájában mindenkinek. Az nem mindegy, hogy milyen információ. De ő másban hisz, és saját magában nem. Nem csak azt, hogy magában nem hisz, hanem lusta, hanem nem akarja. De azért lusta, mert nem hisz magába, hogy képes, és inkább ellustul. Ez szerintem okokozat. Mert hogyha... Szerintem a lustaság nem csak a hitben van. A lustaság a motiváció kérdése, hogy van-e valami motiváljon, de meddig te nem tudod ki vagy, nem tudod mit szeretnél, nem tudod, hogy akarod elérni, addig nem lesz motiváció. De akkor jön a motiváció, hogyha tudod, hogy ki vagy, tudod, hogy mit szeretnél, tudod, hogy hova szeretnél eljutni. Viszont, hogyha van egy célod, akkor ott hinned kell magadban. De ahhoz kell egy cél. De persze, de a célhoz is hinned kell magadból, hogy én azt el tudom érni. Hogy én merek kiállítani egy célt magamnak. Hogy én ezt elhiszem, hogy... Nem. Én amikor eldöntöttem, hogy havonta 1,5 millió forintot szeretnék keresni, és milyen autót szeretnék, én nem hittem benne. Nem, épp ez az, hogy annak az ember, tehát a milliárdosok abból az emberből lesznek, aki egy tök átlag ember. És itt pont az, hogy az illúzióban, tehát egy illúziót kell elhinned arról, hogy majd ez egyszer meg lesz, és ellátnod egy képet, egy víziódnak kell legyen ahhoz, hogy ez sikerülhet. És igazából aként az emberként cselekszel, aki a $1 milliárd rendelkezik, és ez a $1 milliárd materiális térben köréd jön. Jó, de akkor azt nem mondom, hogy nem is az, hogy a célban hinni, hanem magában annak, hogy én el tudok indulni. Szóval teljesen mindegy, de te elindultál. Hittél abba, hogy magadba hittél az, hogy elindulsz az De én nem hittem magamba. Csak csináltam. Tehát ez az egész. Ez a legnehezebb. Ez a legnehezebb, hogy úgy kell elkezdeni, hogy nem tudod, hogy működni fog. Úgy kell elkezdeni, hogy nincs benne hited. Igen. Úgy kell elkezdeni, hogy nem hiszel benne. Tehát még hihetsz is benne, de hogy mondjam, mindent, a Rockefeller mondta ezt, hogy action first. Azt mondta, hogy action solve everything. Tehát a cselekvés megold mindent. Ha csinálod, előbb-utóbb az út kitöri magát. Ez olyan, mint amikor állhatunk egy fal egyik oldalán, és várhatunk, hogy majd egyszer elkezdünk fúrni, és talán átérünk a másik oldalra. De ott van egy másik csapat, aki addig fúr, és nem tudja, hogy átjut-e, csak fúr. Az előbb fog oda jutni, mint aki gondolkozik. Bizonyos értelemben van olyan, amikor már olyan szinteken vagyunk, amikor logikai döntéseket kell hozni, és megfontolt döntéseket kell hozni, de szerintem az emberek 90%-ára az igaz, hogy
gondolkozik, és később cselekszik, vagy nem cselekszik. Van olyan ember, aki egyébként izomból cselekszik, és nem gondolkozik, és nálad ugye mindig az, hogy mindig belevágsz, én is ilyen voltam, aki inkább húzza az időt, inkább nem lépi meg, de az emberekben ez hiányzik, hogy nem cselekednek. Mert nem hisznek magukban, de hogy hihetnél abban, hogy milliárdjaid lesznek, amikor nincs pénzed kenyérre? Megértem, de akkor csináld. Csináld magadért, csináld a szüleiért, találj majd motivációt belőle, és előbb-utóbb, ha cselekszel, az út megmutatja magát. És ezt a múltkor is mondtam. Így van. Ja, nekem is ez volt egyébként. Szerintem mindenkinek ez volt. Nem hiszünk benne. Te hol hittél benne? Milyen most igen, de... De hát az most ezt betudod, mert igaz. Persze, igen, de akkor... Most már hiszem. De most már hiszel benne, mert látod. De nem, de volt, amikor elkezdtem, és kérdezte, hiszel benne? Igen, hiszek benne. De jó, de te már... Akartam hinni is, és megerőszakoltam. Akartál hinni, vagy tényleg hittem? Na, és még egy fontos dolog. Most ugye Dománál az van, hogy tehát a legtöbben most tételezzük azt, hogy nincsenek... Domának vannak ilyen haverjai, akik már ezt akartam mondani, tehát nincsenek milliárdos, meg gazdag, meg nem tudom, pénzkereső ismerősét, hanem mindenki mondjuk egy vállalatnál dolgozik melletted, a szüleid középosztálybeliek. Nézd meg, hogy nálad az mekkora faktor volt, hogy én együtt nőttünk fel, egyikünknek sem volt pénze, és hirtelen valami történt velem, és elkezdett pénzem lenni. És te is elkezdted elhinni, és jöttél velem. És tudod, milyen durva? Persze. Hogy még nekem is egyébként az, hogy én 16 évesen most így pénzt keresek, még hogy tudom ezt megfogalmazni? Az osztálytársaim is egy csomóan elkezdtek pénzt keresni azért, mert azt mondták, hogy vonza magával. Látták. Hogy igen, hogy van egy olyan osztálytársam, most ismertem meg olyan középiskola elején, 9-ben, 2 éve ismerem, és az elején tök ilyen kis egy átlag gyerek volt, tiktokozott egész nap, és mindig mondta, hogy zenélni szeretnék, de nem tudom, hogy elkezdtem én pénzt keresni, elkezdtem én csinálni, és megtudta, hogy én csinálom, és hogy mit csinál. Álmai zenészével csinálom a zenéket éppen. Ja, és hisz benne. Hisz benne. De én nem hitt benne, de azért kezdtem benne először valakinek hinnie kell, és ez a Márk volt. És ő sem hitt, csak csinálta. Én nem hittem benne. Én az elején nem hittem azt akartam mondani, hogyha nincsenek úgy ismerőseid, már mint akik ilyenekben vannak, de azért most, hogy van az internet, azért csak látod, hogy lehetséges. Mi segített? Az internet az nem testközeli. Igen, viszont amúgy nekem az segített, hogy én azt éreztem, hogy egyedül vagyok ezen az úton, de ott van valaki a kamera másik felén, és azt érzem, hogy aki ott van, és aki beszél hozzám, az vagy hozzám beszél, vagy a jövővel beszél hozzám, vagy oda akarok tartozni. És ez ad egy hitet. És egyébként ez is indítja be szerintem sokakba a vállalkozó életet, és utána meg már mondjuk te láttál engem, és te is elindultál. Jó, mondjuk az teljesen kicsit drasztikus része volt, hogy én tettem magát így a kilépést is, de... Ja, az a másik, te kiléptél a munkahelyedről, úgyhogy még nem úgyhogy nem volt semmiben. Jó, de az egy másik sem volt. Így van, ott van egy motiváció benne, ott megint azt meg hittél benne. Így van, annyira hittél benne, hogy kiléptél a munkahelyedről. És egyébként nem is kell hinni, tehát hogy a legtöbb most kilépni a munkahelyedről, az geci szar ötlet. Nagyon rossz. Azt nem ajánlom. Tudom, megcsináltam, az egy senki más. 3-4, nem, sőt, azt hiszem, hogy 4 November 7-én, tisztán emlékszem, november 7-én, mert hogy ott az volt gyorsan csak akkor találkoztunk először, nem? Igen? Pont utána azt mondta, hogy ma most... De ki is nem tudod Instára ilyen büszkén, aztán tudták már az emberek, hogy januárban még mi volt. Fú, meg februárban, márciusig most. És most, én emlékszem rá, hogy mondtad, hogy gondolkozom rajta, hogy kilépek. Még emlékszem, mondtad nekem, november elején. Nem, november 7-én lett, igen, a vége, azt tudom. De igen, hogy... november elején, vagy nem tudom. Mikor találkoztunk? Október 20, vagy valahogy így találkoztunk. És ott nálam az igaz volt, hogy én előbb cselekszek. Igen, és ott már ez igaz. De hogy annyira, hogy ott van egy albéret, amit egyedül fizetek, és nem dolgozom. Jó, holnaptól. De tényleg, de egy hetes, először találkoztunk. Jó, majd gondolkozom rajta, hogy majd lehet kilépek. 15 nap múlva, 3 hét múlva találkoztunk megint. Ja, úgy nem dolgozom már. Amúgy a munkahelyed mellett van valami bevételed? Nincsen. De várj, azt hozzáteszem, és az nagyon durva volt. És mi a terv? Hát csinálom ezt, meg amilyen szeretném eladni azokat a Shopify temléteket, ja, meg van ez az tudod, hogy most mennyit keresel? Hát nem sokat. De tényleg ez mindig amúgy volt valami. Elmondom ezt a történetet, szerintem ez nagyon érdekes. Tehát az első ügyfelem, nekem nem marketing volt. Az első ügyfelem az úgy nézett ki, hogy nekem kifizettek 100 000 forintot egy online foglalási rendszer megépítésére, még emlékszem, most nem fogom name droppolni őket, de egy hajszalonnak. A Magyarország egyik legnagyobb hajszalonjának, ahol anyum járt hajat vágatni, de ilyen kibaszott dizájn, mesterfodrász az ember, meg ilyenek. Meg oda jár körmös az, hogy egészen kozmetikai, hogy kibaszott egy híresség a 100 000 forintot kifizettek,
nem tud, tehát miután átutalták a pénzt, utána kerestem rá, hogy hogyan kell ezt megcsinálni. És szerintem ez a legfontosabb. Nem, és megint az, hogy el tudod-e magad adni? Igen. Így van, el tudod-e magad adni 1, 2, hiszel abban, hogy te meg tudod tanulni. Szerintem ez a legfontosabb, hogy annyira higgyel magadba legalább, hogy higgy annyira magadba, hogy tud, hogyha neked van, tehát hogyha neked valaki fizet, azt meg tudod oldani. Jó, de egyébként... De teljes mértékben elhiszem meg ott magamról. azért kell egy lelkiismeret is az, hogy valakinek az energiám az a pénz, hogy ami hozzájött, hogy az energia. Jó, de valaki energiát nem egyébként, tehát valaki meg más téged arra használ, hogy kurva olcsó megépíts, mert amúgy más, aki egy profit cég, ezt 1 millióért vállalja, nem Nyilván. 100 000-ért, hanem 1 millióért. És várjál, és itt jön be az egészbe ez, hogy az ember mögötted ugyanúgy oda bízza a pénzed, de ugyanúgy 100 000 forint egy ilyen max meg oda maximum, viszont rád tesz egy nagy nyomást, és megtanulod. És ez a nagyon fontos, hogy nagyon sokan azt gondolják, hogy én nem tudok jó autóvezető lenni, tehát én emlékszem, hogy amikor beültem először a jogsinál az autóba, én fostam, mondom, ez mi? Persze. És aztán eljött mellettem Marika, ezek 70, és azon mondom, ezt tud vezetni. De akkor én mire tudnék? És volt egyszer egy ilyen, hogy világrekord sprintek voltak. És volt egy olyan, hogy 100, ez ilyen scientific, ilyen bizonyított tény volt, hogy az ember 100 métert 4,8 másodperc alatt nem tud lefutni. És ezt így hitték, hogy a tüdőkapacitás ennyi, mérték, nem tudom. És egy csávó megcsinálta 4,8-as, és azután 1 hónappal rá még 10 megdöntötték a rekordot, és azóta folyamatosan döntik meg, és már 4 másodperc alatt van. Én emlékszem erre, én nagyon sokat Rubik kockáztam régen. Én 8 másodperc alatt ki tudtam rakni egy Rubik kockát. Tehát voltak ilyen rendes idés kockáim, rendeltem őket AliExpress-re, hogy nagyon ilyen sima kockák, gyorsan lehetett őket forgatni. 8 meg 16 másodperc alatt én ki tudtam rakni egy Rubik kockát. Az volt a Rubik kocka világrekord, hogy 4 másodperc. 4 másodperc alá nem lehet bemenni. 4 másodperc alá lehetetlen bemenni. Egy kínai ember, emlékszem, egy kínai faszi, már nem emlékszem, hogy hívták. Tehát mindig egy Félix Zemdegs nevezetű ember tartotta a világrekordot. Egy kínai faszi megdöntötte 3:43-ra. A 4 másodpercet alá nem lehetett bemenni, 3:43-ra. Most is ez volt. Igen, a Magnus Carlsen megverte egy ilyen megverte, igen, és utána elkezdték 17 éves, nem tudom. Így van. És ugyanez, 3:43-ra megverték, következő nap a Félix Zemdegs, az akkori világrekord, tehát következő nap azt hiszem, hogy lehet 2 napra rá, 3:60. Igen. Aztán 3:40. És ez az, hogy elhiszed-e, hogy lehet. Igen. Ez ennyit számít, hogy hiszel-e benne. Így van. És ez amikor elkezdi a tudomány mondani neked, hogy bazzeg, ami nem működik, nem lesz, akkor csak elveszted a hitedet, bazzeg, ami tényleg nem lehet, és nem is próbálkozol annyira. Igen. Viszont az is kell, hogy amúgy elengedd azt, aki vagy. És amúgy, mert ez képzeld el azt, hogy te mész felfele egy hegyen, csak sétálsz felfele, és ott van rajtad a hátizsák, és tele van minden szarral, amit eddig mondjuk így összepakoltál. Egy ideig amúgy még kényelmes, meg is szép, és ahogy amúgy így mondaná, mennél felfele jobban, azért húznak le azok a dolgok, amiket cipelsz. Így van. És igen, és ilyenkor az a hit az adja az erőt inkább. Ez nem a légballonnál, tudod, emelkedik a légballon, igen. És ledobálják róla az izéket, a zsákokat, hogy mehessen felfelé. Így van. Igen. És ez mind lehet az, hogy a propaganda, lehet a szülei nyomás, lehet a barátai nyomása, lehet bármi. Így van. Annyira is egyébként, most ez a hőlékballonos metaforához visszatérve, annyira is, hogyha esetleg valami karambolozna a hőlékballon, mert nem bír felmenni, mit csinálnak az emberek, leveszik a ruhájukat. Ledobják a hőlékballonról. Annyira le kell dobni mindent magadról, hogy tényleg a lehető legmagasabbra tudjál menni. Hogy tényleg mindent. Ja, és itt leveszed a... Minden, az egész hitrendszer, az egész régi hitrendszeredet le kell dobnod. Yeah. De és itt mire az egy nehéz dolog, amikor... Tehát, hogyha hiszünk a kollektív tudatban, meg hiszünk abban, hogy az információk jönnek, mert én sokszor így gondolkoztam azon, hogy jött egy nagyon jó ötletem. Honnan tudom, hogy ez az enyém? Nincs másról szó, mint hogy elkapsz egy információt. És még egyébként egy tök fontos dolog mindennél a tobozmirinél, meg mindennél, hogy alapvetően ugye az agyunk, az különböző frekvenciákon operál 0-24. Van ugye a delta, ez a mély alvás, az alfa, a téta, a gamma, és így megyünk felfelé. És azt mondják, hogy a milliárdosok, meg akinek óriási vagyonuk van, meg egyébként maguk az ilyen buddhisták, a spirituális vezetők téta és alfa állapot között vannak, ez a 4 és 14 Hz között mozog az agy, és abban az állapotban olyan információkat tudsz elkapni, amit egyébként nem is. Képzelj egy olyan rádiót, hogy te mondjuk a 10.0 FM-et akarod fogni, de a te rendszered az 9.2 AM-en van. A 10.4 FM helyett. Nem fogod tudni azt az információt elkapni, itt pont arra van szó, hogy te magad arra a frekvenciára kell, hogy kerülj. És ennek vannak rengeteg módjai. Nem kell sokat állítani, viszont az, hogy a tested milyen állapotban van, hogy mennyire törődsz vele, hogy milyen ételeket viszel be, nagyon-nagyon sokat számít, és az a tudatállapotodat tudja emelni. De hogyha te egy alacsonyabb tudatállapotban vagy, akkor ezt soha nem fogod elkapni, és ezek az információk elmennek a fejed felett. És egyébként Tesla mondta ezt, hogy az agyam az egy transmittere és befogadója az információknak az univerzumból. Semmi más. És hogyha te hiszel is ebben, és engeded, hogy
információ csak átáramoljon, és nem vagy beszűkülve a saját gondolataidban, nem vagy úristen, holnap dolgozom kell, hanem csak elengeded magad egy pillanatra, bekerülsz egy flow state-be, egy alfa-téta frekvenciára, akkor bekapcsolódsz a kollektívbe, és csak jön az információ, és úristen, eddig lehetett csinálni, nem tudom, milyen 8 literes motort, nem tudom, milyen 6 hengeres izével, most megcsinálom így. Így van, és a legdurvább egyébként az, hogy szerintem a momentum is ebből jön. Hogy ha én mindig emlékszem, hogy nekem mindig vannak ilyen a hónapnak, meg az évnek ilyen részei, ahol így nagyon sok pénzt keresek egyszerre. És az, hogy tudod, hogy bejön, tehát mit tudom, most, hogyha hónapot nézünk. Tudom, hogy én nekem az első ilyen ügyfélpénzem a hónapban, az mit tudom, bejön 6-án. 1-től 6-ig 0 forintot keresek mindenhonnan. Minden ügyfelem késedelemben van, nem utalnak, haverok nem utalják át, az kajapénz, bármi ilyesmi, benzinpénz, stb. Meg bejön az első tranzakció a hónapban, és bekerülsz megint ebbe az egészbe, és onnantól, hogy bejön minden. Igen. Tehát, hogy bejön az első $900, $1000, igen. És onnantól minden ügyfél elkezd utalni. Bocsi, tesó, most utalom gyors kajapénzt. Emlékszem, amikor neked is mondtam, hogy amikor izgultál mondjuk, hogy nem utalják el az első népösszeget, mondtam, hogy oké, csak engedd meg, hogy megtörténjen a tranzakció, és ahogy bejön az első, utána ennek következő, és ez az, hogy ahogy győzöl, az tart a győzelemben, és egyszerűen folyamatosan, mint egy ilyen tűz, az adja rá, és közben mész, és közben te is elhiszed magadról, hogy ennyi pénzed van, és nem tudom, és az egész egy ilyen áramlás. És ez kívül úgy tűnik, hogy azt a ennek a csávónak, hogy lett ilyen órája, hogy lett ilyen kocsi, nem tudom. Pedig amúgy nem egy nagy cucc, mert amikor benne vagy, akkor ez csak így pörög. Igen. Így van. Csak bele kell kerülni egyszer. És az a jó egyébként ebbe az egészbe, hogyha egyszer belekerülsz, és egyszer megtapasztalod ezt, hogy te kibaszod, csak vagy nem csak keresel, hanem valami jó történik folyamatosan nagyon sokszor egy bizonyos időn keresztül, de már hiszel benne. Jó, de az tudod, nagyon fontos, hogy tovább mész. Ez mind, amiről most beszélgetünk, ez a hit része, de ez anélkül, hogyha nincs meg a skillseted, nincs valami tudásod, valami értéket nem adsz, akkor ez nem fog megtörténni. Így van, tehát ez muszáj tudnod adni valamit. És nekem is ugye most ugye megtanultad, muszáj megtanulni. Maradj egy dolognál. Igen, de várj, ez az egy dolog is olyan, hogy és ez a legjobb része ennek a dolognak, hogy én olyan vagyok, hogy tényleg így mindent is jó, te tudod. Emlékszem, még te is. Igen, szóval én minden szírsz arra is egyszerre. És ez egy olyan dolog, hogy oké, videót vágok, de forgatok, de amúgy a szöveget írom, de amúgy ezzel beszélek, azzal beszélek. De a nap végén az egész dolog. Egy kollektív igen, dolog, így van. Igen. Jó, de várjál, és amúgy emlékszem, hogy nagyon, te is így éreztem, hogy szükséged van pénz, meg ilyesmi, és így emlékszem, mondtam neked, hogy nézd rám, 5 éve ugyanabban van pénzem, csak jobban csinál, tanulok benne, stb. Márk is egy dolgot csinál, nem affiliate marketinggel, social media, és nem tudom mi, de lehet persze egyébként egy később majd lehet diversifikálni. Bele kell tanulni a skillseteket, és ugyanúgy most, tehát az elején csak Facebook hirdetéseket csináltunk, most már csinálunk Instagramot, Google, TikTokot, e-mailt, minden ilyesmi, de minden a kollektív marketing része. Igen. És ez egy dolognál kell maradni, és ezt mondom mindenkinek, a legtöbb barátomnak, aki akar pénzt keresni, mindenkinek, hogy meg kell tanulni egy skillt, és egy dolognál kell maradnod, mert minden, és ezt szoktam mindenkinek mondani, hogy minden egyes bizniszmodell ugyanolyan geci szar. Igen. Minden bizniszmodell szar. Igen. És pont az a fontos, hogy csinálhatsz tényleg affiliate marketinget, Shopify webshopokat építhetsz, csinálhatsz bármit a világon, ha megvan a megfelelő mindset hozzá, beteszed a munkát, tanulsz, akkor sikerül. Tök minden, miről van szó. Bármi van. Adhatsz el, Bakker, és Alex Hormozy egyszer csinált egy ilyen videót, trash collecting business. Ezt láttam. Az, hogy begyűjti másoknak a szemetét, bazd meg. Az, hogy megtanulsz egy skillt, és annál maradsz 15 évig folyamatosan, és minden nap is hiszel benne, hogy tényleg ez működni fog, és nem is kell benne hinni, csak csinálni igazából, ahogy beszéltük, akkor egy idő után működni fog, mert muszáj neki. Persze. Az nehéz amúgy szerintem manapság, hogy félhetünk attól, hogy úristen, mi lesz, hogyha már az AI felváltja mondjuk, és már mindent mondjuk kollektív helyre kerül, és itt lehet ettől tartani, de egyébként az Alex Hormozyra visszatérve, pont ő mondta azt, hogy ha van már tőkét, olyan bizniszbe kell menni, mint az emberek nem mondanak le. Igen. Lehet ilyen a szemét, lehet ilyen maga csak a tévészolgáltatás. És ő mondta magába azt mondtam, hogy nekem mondta, bárcsak nekem mondta volna, de hogy azt mondta az egyik videóban, hogy ő semmi másra nem figyelt, mint hogy mi az, amit az emberek amire gondolkodás nélkül kiadnak pénzt. És például a tévé és előfizetés minden hónap mondja a Telekom neked is az internetet. És ő mondta, hogy neki az egyik célja, hogy mint mondjuk a Telekom, vagy a Vodafone, vagy bármi, legyen egy ilyen cége, és folyamatosan vonják hány éve Telekom ügyfél. Így van, nem fogsz váltani. És nem változ. És az örökké valósági kell internet. Persze, de a tévé. Mikor néztél utoljára tévét? Mikor néztél utoljára tévét? Nagyon régen. Mikor kapcsoltad be utoljára, és nincs otthon tévén, bár nincs otthon tévén. Én nekem porosodik. Attól még fizetve a tévét. Otthon van a nekem nincs. Én mondjuk pont nem. Nincs otthon wifi. Anyám még barátnőm teljesen kimárt, nincs otthon wifi-nk.
Mert mobiletet osztok. Mert költöztünk, és úgy voltam vele, hogy arra nem pazarlok időt, hogy én elmenjek wifi-t beköttetni, meg megvárjam a csávot, mert Ja, megjelöl a csávót, ez bejön ilyesmi. Persze, de amúgy nekem például a nap végén otthon anyumék szerintem nem néztünk tévét 3 éve. de fizetik. Ha bekapcsolod a tévét, ott van a kibaszott adás. Igen. Ha bekapcsolod a tévét, minden egyes nap, és Netflixeznek. Mert ez ilyen természetes dolog lett, hogy a tévé. A Netflixet is fizetik. A Netflixet is fizetik, ott a tévé mellette, de a tévét nem nézik. És Mert itt- inconvenient, de itt attól még tök fizetik, fontos dolog mert egyébként. sokkal nagyobb szopást lemondani. Ja. Nehéz. Viszont Nézzek, hogy hogyan rejtik el csomószor a cancel gombot. Így van. Kurvára nem találod meg soha, hogy hol van. De várj, Ha akarod Netflixen is- tudod, mi a durva? A kijelentkezést nem lehet megtalálni. Amúgy, Múltkor most nem mondod, egyébként próbáltam megkeresni, mert néztünk Netflixet, és pont ki akartam lépni, és mondom, azért hol van? És mi is voltunk, mi voltunk Lengyelországban, egy ilyen Zakopánél egy ilyen szállóba, és be akartunk lépni Ponninak a fiókjába. És azt meg nem tudtunk belépni, mert valami lengyel csávaiban voltunk benne, és nem lehetett kijelentkezni. És nincs a gombja se, hanem valami a beállításokon belül kell azt nem bemenni. De mondjuk az is egy ilyen privilégium. Gondolkodás egy dolog- nélkül fizeted. Viszont Egy de egy dolog, amúgy privilégium a hogy Netflix milyen az, hogy nehéz. Mondd csak. azért egy plusz a kettőért tartozol, hogy te a Netflixet fizeted, nem a tévét. Szóval Hát ez meg, hogy eladják ezt. Igen. De azt akarom mondani, hogy az életben is ez igaz, hogy mondjuk kurva nehéz lemondani a Netflixet, de nem azért, mert nem akarod lemondani, mert ha akarod is nehéz megtalálni a lemondás fület, de ugyanezt meg kell tenni saját magaddal. Tehát amikor otthon vagy, akkor ne vegyél chipset, ne vegyél csokit, nem tudom, Mert mert akkor ott nem van eszed otthon meg. benne, így Mert akkor van. ott a kísértés. Ott a kísértés. Nekem tudod, Van, mi van bocsánat, a egy mondat, csak problémám? van az a mondás, hogy tedd a győzelmet annyira Egyszerűvé, hogy vesztés Ez nehezebb. nehéz Igen. legyen. Vesztés nehezebb, igen. Igen. Tedd a győzelmet olyan egyszerűvé, hogy a vesztés nehezebb. Igen. És pont ez, nekem volt anyum nagyon-nagyon sok kólát ivott. És mindig volt otthon, tudod, a kis 0,25-ös kóla. Fú, igen. Minden egyes nap ott a hűtőben 4 darab ilyen. Nem 4-et iszik meg, napi 1-et megiszik, de ott van a 4 darab. És mindig egyszer kivettem 1-et. Aztán kivettem 2-t. És napi 1-2 kólát megittam. de hogyha nincs, És akkor és nem kívánom egyébként, csak ott Jó, van, és igen. ránézek, és kiveszem. Mert ott a kísértés. És megkértem anyumat, hogy anya, baszki, vettem neki egy ilyen kis mini hűtőt, tudod, azt a kis mini hűtőt. ott Mondom, el anya, rakd be a szobádba. Kérlek, anya, mert a hűtőt sokszor nyitogatom. Tedd be a szobádba a kólát. durva. És azóta nem ittam kólát. És Jó, hogy de várj- magához húzom, hogy ez De a... várj, jó, de is itt a tudatosság, mert ez egy dolog, hogy Persze. elzárod. De a másik az, hogy ha még otthon is van, nem nyúlsz hozzá. Így Jó, de van. amúgy, ha meg Jó, nagyon nyilván. akarnád, akkor meg azt mondod, hogy akkor oda megyek, Igen, akkor de hogyha tudom, nem hogy lenne, hol ott olyan csak anyum nagyon sok kólát iszik, sem akkor most vezetni róla. De egyébként, ha nem lenne otthon, akkor még anyumnak se jutna eszébe, hogy így. van. Amúgy ugyanez anyukám is ilyen kólafüggő, és A nála nők amúgy is- általában. Én ezt Nekem vettem nem, észre. nem. Nem tudom, de, Van, nálam, de az nem is anyukám iszik pont kólafűt, az. úgyhogy nem isznak fizet. És ő is, nem, amúgy az, azt mondom, hogy oldalamra megcáfolom, mert nagyon sok vizet iszik, szóval a napi 3-4 liternél azért figyel rá, de hogy most pont úgy szokik le róla, hogy így egyáltalán nincs otthon. Így van. És így nagyon kívánja meg szar, de ott meg az, hogy amúgy nincsen, akkor nem tudod fogyasztani. Amúgy érdekes egyébként, hogy én sokat gondolkoztam ebben, meg ugye a numerológia alapján, most már nem menjünk ilyen bele, de hogy így kiszámoltam sokszor a számaimat, és akkor mindig az jött ki, hogy én a függőségek embere vagyok. Tehát, hogy előző életemben nagyon sok függőségem volt, és amúgy tök érdekes, mert nekem ebben az életben kurva nehéz függőnek lennem. Tehát, hogy én ha most elszívok egy szivart, én holnap nem kívánom. Én nekem soha nem volt ilyen. Semminek nem voltam a függője. Van egy-két olyan dolog, amikor így érzem, hogy aha, ez az a pillanat, mondjuk például szexualitás vagy szex kapcsán. Hogy tudom, hogy ha most én itt tovább vinném, akkor mondjuk elvihetném. De amúgy, de valahogy van egy ilyen naturál. Én voltam, elmentünk 16 évesen Megérzed, hogy mikor bulizni, leszel. kijöntöttem. De nem volt semmi tudatosságom 16 évesen erre, csak ha valaki bennem azt mondta, hogy nekem ez nem kell. Így van, így van. És én valahogy nem tudok. Ugyanez van nekem is egyébként, hogy Meg alapból az, hogy amikor voltam, elmenni. én jártam HB-kba, meg voltam házi bulikba egy csomószor, és tényleg az, hogy nekem is ez volt, hogy kiöntöttem a piát sokszor. De és megint, és akkor itt jön ez az egész, De miért hogy kell ott elbújni, még megvan a hogy- megfelelés, hogy kijöntöd, Igen. de most már tudom, mivel azt mondom, nem iszok. Kapjátok be. De 16 évesen így tudsz beilleszkedni. Így van, nyilvánvalóan itt tudsz Persze. beinteni, kijöntik neked, Na, azt, hogy felvállalod magad. még úgy is teszel, Igen, de most már megint, de fel- nem tudom, hogy izétet hiráltál egyet. De hogy úgy ne, is én tettem, hogy elmentem és kijöntöttem. Persze. én azt csináltam, hogy nem vettem be semmit a számba, és kijöntöttem a vécébe. Ja. Hát vagy gyorsan hátra. Hát vagy Igen, ilyenek. De jó, de és Elkezdem. milyen jó az a rész, és egyébként itt is megint, nagyon fontos az, hogy ha azt mondod, hogy néha iszok, akkor mindig bepróbálom bevonzani. De Így én, van. figyelj, most mentünk szülinapja, mondták nekem, hogy hozzunk piát, nem tudom, és mondtam, nem iszok.
És akkor kérdezte, hogy hát de csak iszol születésnapján, mondom, egyáltalán nem iszok. Sőt, Öcsém, és akkor hozzáadtam ezt még, öcsém születésnapján se iszok, és ezzel súlykoltam, hogy ez még annál is nagyobb dolog, és akkor se. És mondta, jó, oké, akkor semmi baj. Sőt, tovább megyek. Viszont ha azt mondod, hogy bocs, leszoktam, akkor ugyanúgy fogják tukmálni, mert tudták, hogy már ittál. Tudták, hogy így is szoktál inni. Azt kell mondani, ha le akarsz szokni a cigarettáról, nem azt mondod, hogy bocs, srácok, leszokóba vagyok, mert akkor ugyanúgy kínálgatni fognak, hogy tesó, de most csak egyet, hát most már régen is csináltad, akkor nem. És nem cigizek. Yeah. Nem füvezek. Tesó, bocs, nem iszom. Sose ittam alkoholt, nem iszom. És ezért ilyen nagyon fontos környezeted, mert hogyha azokkal az emberekkel, akik tudják, hogy ittál, tudják, hogy cigiztél, tudják, hogy füveztél, ugyanúgy fogják kínálgatni, mert tesó, mint a régi szép időkben, tesó, hogy ez a mi helyzetünkben egy külön eset, mert mi a Domával ezt együtt csináltuk. De mindketten jobbak lettetek. Igen. Én most erre gondolok, hogy mi ezt, tehát, hogy az egy tök jó, hogy kollektívan megléptétek a problémát. Kollektívan csináltatok meg. Ez egy másik dolog, de a legtöbb embert, ezt főleg az én koromban kurva nehéz, a legtöbb embert nem lehet ezt rábefesteni. Amúgy... Ez tényleg belülről kell jönni, és olyan mély szinten kell kapcsolódnotok. Hogy igen. Oké, akkor együtt megcsináljuk, és leszokunk. Sőt, bennünk nem is ez az nem is együtt, tehát elindultál, aztán majd... Én eldöntöttem, és akkor Doma így mondta, amúgy ez működik, látja, hogy és jó, ez a numerológia, mert te 9-es vagy. Csak igen. Adaptáltál. Yeah. Jó, de az a szerencsé, hogy hozzám adaptálódott. Így van, szerencsére nem mondjuk jó, amúgy ott is az én döntés. Nyilván, persze. Jó, de az meg azért lehet, mert látta az éles tévőset. Látta, hogy látta a polaritást, nem? Nem láttam. Amikor elkezdtük... Volt, beültünk a kocsitba, és én papoltam neked fél órát. Tesó, szedd össze magad. Így nyomtam. De persze, de már azelőtt már elkezdtünk úgy kapcsolódni, mielőtt így ez elkezdődött volna. Ezt mondom, ez a jó példa, hogy igen. Már előtte is jobban voltunk. Tehát nem az volt, hogy egy más közösségből jöttünk, és nem tudom, hanem az volt, hogy és még egy utolsó gondolat akkor ehhez, hogy azért is vagyunk itt, hogy akinek mondjuk nincsenek ilyen baráti körei, vagy esetleg egyedül ezt nem tudja megtenni, az tudjon kapcsolódni így. Igen. Akár olyan emberek, akik már ezen az úton vannak, vagy meglépték, vagy szeretnék meglépni, és igazából ezen ennek az egésznek tényleg a célja, hogy ahogy mi is egymásra találtunk, úgy több ember tudjon ezzel az egészen részt venni, vagy ebben az egészben részt venni, és hogy mondjam, a TikTok, az undorító média szarságoknak valami ellenpólust tartani, és igenis egy kicsit így a tudatossága arra, hogy hogyan legyen akár több pénzet, hogyan legyen egészségesebb. Az értékadás. Így van. Köszönöm szépen a meghívást, srácok. Köszönjük a beszélgetést. Megköszönjük, hogy végignéztétek. Lehet, hogy egy visszatérő vendég leszek. Még nem tudjuk. Reméljük. Én örülnék neki, szerintem jó volt. Szerintem is jó volt. Köszönöm szépen, és köszönjük szépen a figyelmet a kedves nézőknek. Lezárom, hogyha... Zárjátok le tímerre, nem tudom a social médiákat beplagolni. Nem is szoktuk amúgy. Nem is szoktuk, köszönjük szépen. Köszönjük szépen, hogy végignéztétek.